Sziasztok srácok, lányok, én Roli vagyok, és ebben a mai videóban, hát elfelejtettem valamit mondani az előző videóban. Nem az, hogy ugyanazon a napon vettem fel ezt az összes videót, habár azt sem mondtam, ez csoda. De még azt is akarom mondani, hogy holnap videó lesz. Ja, és 100 000 feliratkozó cél. 100 like és a csengőkből 99. Ha megvan, ha ez mind meg lesz, akkor ha ez mind meg lesz, akkor különlegesebb videókat fogok feltenni. Vagy nem is változik a terv. Ha meg lesz mindaz, amit most mondtam, a csengő, a like, meg a feliratkozásból a cél, akkor nem csak gameplay videókat fogok csinálni, hanem a valóságból is. Ja, és a csatornámra is fel lehet iratkozni, az is számít. Na ciao, és a csatornámon is nyomjátok be a csengőt, mert az is számít. Sziasztok!